sziasztok, én Tomi vagyok. Itt folytatjuk a bányászást. Éppen fölmegyek. Igen, szó szerint. Most indítottuk. Ja. Na, jó, megyek fel. Menj innen. Nem én vagyok. Bálint, te lehetsz pro, de én pro leszek. De hogy mész olyan gyorsan? A láva lát? Még nem. Mi? Kettő láva Nem is forró? fog elállni, de milyen. De innen jöttünk, nem? Ja, látom. Erre kell menni, nem? Ja nem, ott látom. Onnan még nem is voltunk arra a víz felé. De mert ott nincsen semmi. Hoztatok crafting table, már én igen. Nálam is van egy. Ja, hát akkor kár volt hoznom. Nem volt kár. Miért? Egy crafting table-ből nem lesz onnan? Ő nem. De. Ugye, hogy van itt szén még. Ez kontroll. Vigyázz, Én zárd el. Én meg most csináltam 64 plusz 55 forcsot. Jó, rakjál le majd. Várjatok, van nálam egy fa, kinek adhatom. Lehet utolsod? Kövem. Én nem. Én elfelejtettem elhozni máshol. Okos vagy. Van egyáltalán valami, amit te hoztál? Ő csak. Egy kard, két stone csákány, 64. Fölfelé ás! Fölfelé ás! Arra akarok menni, csak nem akarok beesni. Egy vas, egy ásványi vas, Ott van szén, szedtük amit. 49 kabusz. Vasat is láttam. Látok vasat. Tök sötét van. Már tépészetünk. De miért rám tépéz mindenki? Vigyázz, Soma. Hát azért, mert... Mert te vagy a... Ragd le! Ragd le! Rakjak le torcs. Igen! Hát Köszönöm. pont a Én szél. már csika lépcsőben ások felfelé. Én éppen most értem a szélhez. Nem eltem valahova ki. Majd meg fogtok találni, biztos. Látjuk a nevedet is. Az útnak a végén ások felfelé. Miért felfelé? Én meg itt szenet szedek. Érted? Szenes. Szenet szedek. Mi van, hogy Szenes bácsi? Nem. Látod Sirius új sorozatán, SimCity-t? Ha? Én azt nem nézek SimCity-t. Új sorozata van SimCity. De az nem Sotikának van. De Sirius is megvette és elhasználta. Miért nézi Sotit? Nem, hanem másokat is nézett, meg izgatta, meg Kivetted volt a ezért megnézni, vasomat? hogy milyen, meg ilyenek, érted? Van ott még leesett pár tudsz. Tomi, kivetted a vasomat? Várjatok, megyek föl. Illetve Kivetted a vasomat? milyen vasat szedtem én ki? Hát, hogy ott volt vas. Azt szedtem. Igen. Baj. Aj, igen, nem. Nem, Hát megkapod. Meg valahol ki fogok most rúgni. Szólj, hogy találsz Jémit. Diát. Egy csinálom ezt a hidat. De csinálják a feljárót, hogy fel. Én azt csinálok, egy feljáró. Hogyha ott Vigyázz, lesz, vas. Mi? mindjárt kiérek a felszínre. Odaadod a vasamat? Odaadod a vasamat? Esik le a vas. Illetve nem esik le. Vagy lehet, hogy leesik. Repülsz. Vasasú esik, ami. Hát, nehogy rámenjetek. Nehogy felesztetétek, lépézek rá Tomi. Tomi, Kiértem és esik az eső, mit nem mondjak. És nem vagyok messze. fogadja már. Megyek le hozzátok. Mi? Fogadja. Merre vagy? Melyik végén vagy? Mindjárt most megyek le a feljáró. Azt hiszem megvan. Van egy feljáró. Ó, itten. Itt kiértem. Megyek.
teljesen biztonságos, ami csak végig felugrálsz. Feljössz? Nem. Elfogad? Arany! Segíts! És nem. Megyek ki. Bálint, egy csomó aranyat találtam! Légy. És ez mi lesz? Ő boltára. Igen, Tomiról tudni kell, hogy ő egy aranybányász. Nem, az az Ati. Banó, vagy mit mondjak rá. Az aranybányász az Ati. Ő imádja az aranyat. Jó, akkor az Ati, akkor tilos. Na. Ez akkor ki kell bírni. Arannyal, vagy szégyenítő legyen. Arányban. Nem bírom fölvenni az aranyat. Arannyal kell az Atit kibírni. Értitek, hogy arannyal, egy ilyen aranyércet, Melyiket a bolonicsot? a kolonicsot, igen. Utálja a Bálint. Kolonicsot. Egymást utálják. Bálint, szenet találtam, kizethetnéd. Nekem nem szín már. De az nagyon jó szín. Hoppá. Tiból elnézést, emberek. Elnézést. Nem kolonics, kolonics. Most elnézést, emberek, hát letet fogok csinálni. Ez mindig Kihúzom, meg visszahúzom.